ezek közül azok a bűnöző elemek, akik sajnos a kisebbséghez tartoznak, minden egyes számunkérésnél amögé bújnak, mert ők cigányok, és ezért nem lehet velük szemben eljárni. Nyilvánosságra kell hozni az adatokat. A társadalomnak jogában áll tudni, nekünk tudnunk kell, hogy a bűnözés pontosan hány százalékát alkotják cigányok, és nem azért, mert bántani akarjuk őket, hanem azért, mert ezekről az adatok tudtában tudjuk, hogy mekkora a baj, és ez alapján tudjuk kezelni a problémákat. Azért bemértetjük őket! A rendőri vezetők érdekében és védelmében kérjük, hogy a rendőrség a kommentárjaiban nevezze meg, hogyha egy bűncselekményt, egy súlyos, kiemelkedő bűncselekményt, ha annak cigány az elkövetője, lehessen megjegyezni. Hát miért kell védeni őket? Miért kell védeni egy bűnözőt? Nem? Én úgy gondolom, hogy a rendőrségtől ezt kérhetjük, és a rendőrségi vezetőktől is kérhetjük. Bátran, ugyanúgy, ahogy a kapitány úr is tette, ki kell mondani az igazságot. Pontosan! Ha máshova tartozik, azt is ki kell mondani. Ha egy bűncselekményt cigány ember követel, nem kell szégyenlősködni, bátran ki kell mondani, mert a társadalomnak jogában áll ezt tudni. Viszont a másik nagyon fontos dolog, nekünk, embereknek, a társadalmat alkotó embereknek viszont meg kell védjük, és ki kell álljunk a saját rendőreink, a saját rendőrségünk mellett. Azért, hogy ők tudják végezni a munkájukat. Nekünk a rendőr nem ellenségünk. A rendőr nincs ellenünk. A rendőr az közülünk való, és értünk van. Segítsük a munkájukat. Ne hagyjuk ezen túl, hogy egy rendőr a munkáját végzi, és hasonló esetbe keveredik. Minden egyes rendőr mögé álljunk fel, ne csak a kapitány mögé, a legkisebb beosztású ember mögé is. Azért, hogy a rendőrség meg tudjon védeni minket, nekünk meg kell védeni a rendőrségünket. Így van! Jobb együttműködést kell kialakítani a rendőri szervezetekkel, és kérjük a rendőri szervezeteket is, hogy vegyék fel velünk, civilekkel jobban a kapcsolatot, vonjanak be a munkájukba, mondják meg, mik a problémáik, hol számítanak tőlünk segítségre, és mi segíteni fogunk, hogy megtisztítsák Magyarországot a bűnöző, a minket megkárosító emberektől. Politikamentes rendőrséget! Tiszta rendőrséget! Én mindenkit arra kérek nagyon szépen, hogy mivel azért jöttünk össze, hogy a rendért, a rend mellett álljunk ki, a viselkedésünkkel mutassuk példát, hogy mi fegyelmezett, törvénytisztelő és a rendőrséggel együttműködő állampolgárok vagyunk. Kerüljük el, nehogy a sorainkban provokatőrök férkőzzenek be, akik majd elmondják a végén, hogy összejöttünk a rendért demonstrálni, és a végén mit csináltunk a legnagyobb káoszt. Ezt ne engedjük meg! És én megígérem, hogy ha bármikor hasonló probléma lesz, én sem fogok elbújni előle, fel fogok állni, a hangomat fel fogom emelni, és képviselni fogom azokat az értékeket, amikben hiszek. És én amiben hiszek, az az, hogy az az ember, aki becsületes, keserves munkával megtermelti a saját javait, értéket hoz létre, családja van, arra vigyázni kell, az az ember fontos, hasznos része a társadalmunknak, mert ez az ország belőlünk épül. Mi vagyunk az alkotó elemei, nélkülünk nincs Magyarország, ez a mi országunk, és nem megyünk innen. Akinek menni kell, azok a bűnözők.
Sziki Károly színművész urat, az egyik kórházvédőnktől. Szeretett barátaim, nemzettársak! A sajtó egy része liberális sajtó, egy része jó voltából idézőjel, mint Malacos Sziki Károly köszöntelek benneteket, aki úgy gondoltam, hogy az egri kórházvédők frontemberei eljöttek, elkísértek ide bennünket, velünk együtt a ti kórházatokért izgulván és harcolván itt vagyunk újra, hogy kifejezzük szolidaritásunkat nem csak a rendőrség, hanem az egri dolgozók mellett, a miskolci egészségügyi dolgozók mellett is, mert a magyar birodalom az nem eladható, ami a magyaroké, az nem eladható. Úgy van! Egy másik bűnöző rétegről szeretnék én szólni, a bolsevik bűnözőkről, barátaim. Első tisztem, hogy mint színészként szóljak azokhoz, akik azt gondolják, hogy csak malacosként lehet őket megalázni, Petőfi sorait. Kérem ide, ha férfi vagy, légy férfi! Ne szállt hirdesse ezt! Minden Demosthenésznél szebben beszél a tett. Építs vagy roncs, mint a vihar, s hallgass, ha művet kész, mint a vihar, a megtevé munkáját elenyész. Ha férfi vagy, légy férfi, legyen elvett hited, s ezt kimond, ha mindjárt véreddel fizeted. 100-szor te inkább éltedek, tagadd meg, mint magad, hadd vesszel el az élet, ha a becsület marad. Ha férfi vagy, légy férfi, függetlenségedet a nagyvilág kincséért áruban erezd. Test meg, kik egy jobb falatért eladják magukat, koldusbot és függetlenség. Ez légyen a jelszavad. Ha férfi vagy, légy férfi, erős, bátor, szilárd, akkor hitt, hogy sem ember, sem sors, könnyen nem árt. Légy tölgyfa, mint a fergetek ki képes dönteni, de méltóságos derekát meg nem görbítheti. Szeretett barátaim, most pedig végezetül az íróként szeretnék hozzátok szólni, aki megírtam, hogy hogyan jut el a magyar rendőrség oda, ahova eljutott egy nagy összeesküvés részeként. A nagy összeesküvés pedig arról szól, hogy le kell építeni a magyar rendfenntartó erőket. El kell jutni 1990 után, az eltagadott rendszerváltás után, az elhazudott rendszerváltás után, hogy mi egymásnak feszüljünk, cigányok és magyarok, hogy egymásnak beszéljünk, és egymás mellett elbeszéljünk. És a mi legnagyobb bajunk az, hogy egymás mellett elbeszélünk, és nem nevezzük néven, hogy a bűnöző, bolsevik az bűnöző, a mi kórházunkat eladták úgy, ahogyan kellett, és mi ez ellen szembeszállunk, és aki meg akarja tudni részletesen, hogy hogyan kell ellenük védekezni, itt van kezemben a könyv, álljatok ki, Eger, Miskolc és Magyarország minden békessége mellett. Köszönjük szépen!